Kérnék egy kis csendességet, szólásra ereszteni, hogy el. Szívhajlandósággal állok kentek elébe, hogy meghívjam magukat egy szép esküvőre. Őseink is, mikor szépen megházasodtak, minden ilyen jó acsafit oda meghívattak. Na, szívesen meghívjuk, sőt elvárjuk kenteket, otthon ne maradjon, még az se, aki beteg. Na hát ennek örömére egy jó kis táncmulatságba kezdjünk bele. Hadd szóljon a muzsika, erezd el! Hadd látom, gyertek ide! Kinek van kedve táncikáljon? Erdje ide! Jó, bőbeszédünk még, döcs nekem is, hát hogy? Neked bezzeg mennyi jutott? Isten értesed, szocialista brigád most. Ilyen! Ilyen! Jóféle. Szegény muzsikus meg itt szomjazik mögöttem. Nem baj! Na hát, vértisztelt lendő nászni! Most, hogy már igencsak elközelített Szent Mihály hava, jó magam is körültekinték a faluba. Körmire néztem, sok legények meg lányok hadának, kik ebbe a szép nyárba, hogy illik, rendesen megházasodának. Egyetlen hely! Hosszúságom tárgya, ennek a nyeglevő legényünknek a házatája. No, ez a legény. Ja, szegény. Nem van szegény, láttam a tarsaját dagad rendesen. Fizetni kell a pososát? Ja, jó, nem. Na ez a legény, most már asszonyt kell, hogy kapjon, nehogy a falunk szégyenben maradjon. Ki is választottam neki a gyönyörű arát, Sánta Rózsit, vagyis a Kirtjék Sára leányát. Na, csak azért. Na hát, most meghívjuk kenteket egy kis leselkedésre, vagyis a mennyasszony öltöztetésére. Tartsanak előnk! Ergye utánam, csibők fognak. Hallak. Na most az éjjel! Éjjel! Indulhatunk? Ja. Nem tudom. Igen. Na, buszra mindenki, húzódjuk. Valaha még tettem ellenedre babározzan cselekedben. Akinek van máma jöttem, hogy a lényeg való, hogy a négy sárgában, a négy száz fejem rozmarinnak, erre közepébe az, hogy a tiéd van. Most pedig megtekinthetjük hagyományos bőrközi lakodalomban, hogy öltöztették a menyecskének való lányát. Így készülnék. Sári leányka, hamarosan minden öltözet leállja kerül, és aztán elmehetünk majd lánykérőbe is. Addig nótázunk egyet itt hátul ezekkel a muzsikus barátokkal. Akinek van kedve esetleg tudja, nyugodtan velünk együtt fúrja. Akinek nincs, az is! Ja, kötelező. Azt
most azért ezt nem eddig tartott fölöltöztetnék, mert először csak most egy ilyen zippelt változatot tetszettek látni. Tömörítve. Még van egy-két simítás rajta. Egészen csak röviden. Fölteszik a pártát a fejére. Mely egyébként a bőközi szokások szerint az egyetlen, vagy esetleg még a kötény, amely díszes volt, és a többi csak fehér. Néhány madérával, csipkével még díszítették a ruhákat, de a fehér volt az uralkodó szín. Még a legényen is fehér főgatya, fehér kötény. Ez volt a lakodalmi szokásán. Sőt, még állítólag azt is írják régi hagyományok, hogy a gyász színe sem a fekete volt ezen a környéken, nem az is a fekete. Talán még ma is? Nem. Ritkán őrzik. Így néz ki egy csodás bőközi Orbán-számú tisztelt leendő nászné! Most a vőlegényünket kísérjük útjára, nem az utolsó útjára. Nem de biztos, oda, nem biztos. Reményeim szerint oda, ahol őt már majd mennyasszonya biztosan nagyon várja. Ám azonban, mielőtt elindulnánk erre a nem túl hosszú útra, szenteljünk néhány szót a vőlegény búcsúzónak. Érzékeny szavakkal szeretne legény búcsúzni, de szíve sajog, nem tud szóhoz jutni. Ha megengedi, én leszek néki szószólója, kedves szüleitől rövid elbúcsúztatója. Szabad? De mondhatod ám te is. Csak mert én készültem azért. Legalább is hozzád fordulnék, kedves édesanyám. Forduljon, csak oda fogja mögötni. Drága jó anyám, kevés az én szavam, elmondani mindazt, mi most a szívemben van. Örülj velem, mert látod, nem volt hiába, amit ráldoztál bennem, nem, derék fiadra. Drága jó anyám, ha búcsút is veszek, ígérem, ezután is mindig hű, szerető gyermeked leszek. Köszönettel veszem hát anyai voltodat, egy nagy ölelést kérek, s páros csókot. Taps. De hozzád fordulnék, kedves édesapám. Kedves édesapám, rendesen fölneveltél, tisztességgel kiokítottál, jó létre igazítottál. Jó borívó nótás kedved nem feledem, vagy sör? Sör. Jó sörbor, unikum pálinkaivó nótás kedved nem feledem el, hogy mit tanultam ma este, még majd bizonyítanom is kell. Kedves édesapám, én néked csak jókat kívánok, életed további útján ne nyíljanak mások, csak gyönyörű szép virágok. Köszönettel veszem át apai voltodat, nagy ölelést kérek hozzá. Páros csók. Mondanék még testvérük helyett is, de azok meg nincsenek, mert egy keszegény, hát így alakult ez mi nálunk. De a nagyszülők, akiket szintén nem köszönhetünk itt, hát egy ilyen legény szíve mindig szaporázni kezd, mikor róluk beszélünk. Sajnáljuk, hogy nem tehetik tiszteletüket a drága kedvesek. Hát mégis, mit mondhatnék nekik egyebet? Drága nagyszülőket távollétükben is köszönöm. A legény helyett. Teszem meg ezt bátran, és ha majd egyszer, nagy soká az Úr elhozza a véget, majd adjon az Isten mindnyájunknak odafent szent nyugodt békességet. De addig még ide lent hosszú életet, esetleg unokázást nekik majd, meg dédunokázást, és ez mi egyebet, mint nagyon jó egészséget. Kedves nagyszülőknek távollétükben is küldjük üdvözletünket. Nos, talán most már nem kell többet beszéljek, és így is értitek, lánykérőbe megyünk, úgyhogy lassan időre le menet, de én azt javaslom, előtte még ígyunk meg egy felet, ha lehet. Én a völgyeim! Tudod már együtt volt.
Kívánok most minden jót, drága jó bort, olcsó sót. Jó kenyeret, szalonnát, amellé meg pogácsát. A még farsangi menyecskéknek azt kívánom, legyen a bolháktól csendes nyugodalmuk, ebben a szép nyárban még, ha úgy adódik, esetleg egy cipra lakodalmuk. Én is, ha kell, szívesen leveszem a vámot. Na. Azért mondom el szép lassan, mert még várunk egy fontos eszközt. Jó, lassan érkezik. Na mi? Nem én? Ne, szerencsére nem. Azt mondtuk, hogy szép! Na. Meg hogy fontos. Ez a... Kösz! Még... Ugye minek az ellenség? Jó. Na. Szóval, ez az a szép hajlék, hová elindultunk. Úgy hiszem, rossz helyre talán nem jutottunk, hiszen itt van a mi vőlegényünk, gyönyörű kis párja, aki a mi érkezésünk már biztosan nagyon várja. Bezörgetnék, nem tudom, volna bátorsága a kedves háziaknak magukat megmutatni. Jöjjenek csak elé. Van-e itthon valaki? Biztos megjöjjön, hogy mi a francnak jöttünk volna idáig. De jó házhoz jöttünk! Háziak, jöjjenek csak. Na, látom, oldani. Ó, már mit hoznak? Szép lány, bárra enyém lenne! Na hát ezeket a háziakat én most arra kérem szépen, hogy fogadjanak minket illő vendégképpen, mert követségbe jöttünk ehhez a párhoz, a vőlegénnyel együtt, ki epedve várja, hogy szép mátkáját karjaiba zárja. Ne vigyorogj el, élete fonalát vele összekösse, s hű párja legyen néki mindörökre. Bajban és örömben soha el nem hagyja, ezt a mai napon majd meglátjátok, mint még amolyan esküvel is fogadja. Na hát, víg lakodalminé, ékes gyülekezet. Vidám kis násznépünk kentekhez érkezik. Elérkezett immár a várva várt óra, mikor a jegyes pár napja fordul most majd jóra. Hát, nászuramat, tisztelettel én arra kérem, hogy vőlegényünk párját hazakísérhesse. Most pedig átadjuk az ajándékainkat, kentek pedig adják ki a mi kedves mennyasszonyunkat. Az ajándékot odaadom, jó? Azt mondja, azt nem bánja. Akkor köszönjük az ajándékainkat. Azért, mert szívesen hoztam. Azt azért csak vidd a végig. Aztán feleljenek meg kentek először is 3 kérdésre. Halljuk a 3 kérdést, na? Mit jelölt 12 apostol az égbe? Ez nem jelenthet egyebet, mint egy tucat. Jó a felelet. A másodszor. Melyik az elégödöttebb ember?
amelyiknek 9000 forintja van, vagy amelyiknek 9 eladó leánya? Na én azt tudom, hát amelyiknek 9000 forintja van, hát az csak jó, mint 9 leány. Na csak tudakozódjanak még kettők, nem jó a felelet. Pedig 2 leányom van. 9 leányod neked sincs még. Nem, de 2 van. Na én máshogy gondolom. Én meg úgy gondolom, hogy az az elégedettebb, amelyiknek 9 eladó leánya. Legalábbis egy rakásod. Mert az már úgy megvan azon elégedve, hogy abból többet biztos nem akar. De amelyiknek 9000 forintja van, az még úgyis akar abból még többet találd a fiában, ha? Na jó, Jó a tényleg. felelet. No, most. Harmadszor. Azt mondják meg kettők. Melyik az első étel, amit nem tösszék az asztalra? Ki az áldója? Az egészségen tudnám megmondani, hát az első étel a leves. Azt, hogy ugye az asztalra teszek. Hát, na helyecskék, ez a ti tudományotokhoz tartozik, melyik őtök tudná megmondani? Mi azt súgjuk itt, hogy a tej, az anyatej. Aha, Nem kóstoltam még egyébként, de... valóban ez mindenkinek az első ételes, ezt nem teszik az asztalra. Jó a felelet. Ilyen a mennyasszony. Elvihetnénk a mennyasszony. Vihetnénk? Ha igen. Ha kikérhetnénk. Tegye meg. Szabad. Ez, nem vagyok egy ilyen... No akkor megkérem szépen. A nászlagy urunkat, Bőfei urunk, hadd kérje ki ezt a leányt. Vőlegényünknek. Tegye meg. Szabad? Meg. De várjál, nem mondtad? Szabad? Szabad. Jó, de hangosan. Szabad! Na ugye? Már rám is Kösz Csabi, kösz Csabi. Tisztelt vendégsereg! Csöndességet kérek, mely beszédemmel hamarosan végzek. Búcsúszót mondok én a mennyasszonyunk helyett, melyre tisztelettel kérek egy kis csönd. Itt van a pillanat, te gyönyörű virágszál, hogy jó szüleidtől illően búcsúzzál. De úgy látom, nem tudsz szavakat találni, szülőid jóságát illőn meghálálni. Nem bírod elzárni könnyeidnek árját, elmondom én tehát, szíved óhajtás. Ó, vagy édesanyám! Jár még egyszer ide! Szerető lányod karjai közibe. Hadd öleljelek meg téged utoljára, mert menni kell én nékem mennem nem sokára. Elmegyek a háztól, de szívem nem hagy el, anyai hűséged magammal viszem el. Kívánom, légy boldog, és bár nem leszek veled, az Isten áldja meg minden lépésedet. Kedves édesapám, tőled is búcsúzom. Látom, szívemet is nyomja nagy fájdalom. Hiszen fölkaroltál, szépen fölneveltél, tisztességes úton pedig most szárnyamra eresztél. Sok kellemes napokat töltöttünk mi együtt, de mindenkor, mindenben egymást megérte. Köszönöm szívemből, amit tettél értem, kedves édesapám, áldjon meg az Isten! Kedves jó testvérök, gyertek ide hozzám, hogy még utoljára hadd csókoljon meg szám. Hadd öleljenek meg, szerető kezek, mert egy házban veletek tovább alig leszek. Jutalmazza az ég áldott hűségtöket, éljetek boldogul sok számos éveket. De most már mennem kell. De most már mennem kell, Istenem, adj erőt, megreped a szívem az indulás előtt. De bármeddig is tartson a búcsúzás, jövő sorsom miatt, itt már az indulás. De most már kiszáradt az éjszám, és kérek egy utolsó. Na valamelyik adjon már neki inni. Arra kérem az ifjú orrács, ő is szívesen veszi kérésünket, tűzön nekünk.
Erre várok, már nem tudom mi. Izgulok, milyen? Most, hogy elvetsz a haragszó, vigyázz jól. Isten neki fog keresni. Igazából te. Hú, ez 40 fokos. Az csak a hőmérséklet. Igen, nem? De a hőmérséklete, így van. Nászni. Van szerencsém bejelenteni, hogy mennyasszony s vőlegény egymást megszerették. Marhaság sorsukat egymás. Ez az ital valami rosszat mond. A Somogyi azért! Sorsukat egymás markába tették, akkor mi nekünk nincs egyéb dolgunk. Induljunk el, és tegyük meg az utat, ne várakoztassuk meg a tisztelendő urat. Kedves ifjúra és kedves szülők, örömszülők, elől a hely, és aztán a leendő ifjú férj, szintén kísérőivel, aztán a többi vendégsereg, muzsikusok, a többi vendégsereg, sorakodalmi László, Isten végig. Indul a menet a templomba! Visszalép, illetve visszanéz, hátrafordul a lányos házra tekintve, hogy majd az ő családja is ilyen legyen, mint a mostani. Először néz vissza. Indulhatunk tovább! A második visszapillantása a szülői házra, hogy családja legalább olyan szép legyen, mint a most. Megnézte, meglátta? Akkor induljunk tovább! A mennyasszonyunk utoljára visszatekint vala a szülői házra. Hogy olyan legyen a családja, mint az ővé. Most még. Reméljük így. Tetszett a látvány? Na hát akkor, menjünk tovább! Indulás a templomba! Hagyunk egy kis helyet! Van szerencsém bejelenteni, hogy így már meg is vagyon az esküvő. Halljunk szót! Halljunk szót! Ki mondja, mi? Te? Ja? Mit mond? Semmi. Ja, értem. Na hát! Házadban feleséged, mint a szőlővesző, szép gyümölcsöt hoz néked, ha eljő az idő. Meglátod gyermekédet, te asztalod körül, rendben, mint olajvessző, kiknek szíved örül. Köszönjük szépen ezt a csodás dolgot! Most, hogy az ifjú pár ilyen szépen egybeköt, bátran folytathatnánk az esküvőt. Aztán majd egy kicsit később, most ne fülelj ide, ez a kettő még egy nász éjszakát eltölt, addig mi majd eljárunk többször is a Csürdög előtt. De még előtte szeretném, ha elkészítenénk az első közös fotográfiát. A fiatal párt kérném, hogy jöjjön egy kicsit elébb.
Ide sorakozzon mellé a szülői gárda jobbról-balról, minden amonnan. A további násznép tagok. Mögéjük, melléjük, szanaszét, muzsikusok, mindenki ide beáll. Arccal a vasút felé, vagy az nem arra van? Ja? Arra van vasút? Mindegy, akkor háttal a vasútnak. Jöjjenek a lakodalmi násznéptagok, gyertek oda be mögéjük. Menjetek, menjetek. Ja, csak vitattál, jól van. Tessék szíves előkészíteni az ilyenkor szokásos jelszavakat. Melyek azok, tudjuk? Micsoda? Csörborpálika. Csörborpálika. Csízvízi bicikli, Mississippi, kiki címbi. Vizipi, mi van még? Vipi. Vipisi, szifilis, szilikoncici, mi? Várjál, tanuljunk meg egyet, jó? Azt mindenki mondhatja egyszerre, így hangzik, figyelj. Kiviszi ki, kicsimisi, pisilni. Mindenki rajta. Kiviszi ki, kicsimisi, pisilni. Majd a P betűnél, mert akkor csukva lesz a szájuk, jó? Figyelj. Na, mehetünk? Felülsz a nyakamba? Biztos? Nem, megbánod. Na, kiviszi ki, figyelj! Kiviszi ki, rajta! Kiviszi ki, pisilni. Ez nagyon jó. Jó, elhaladszik a szomszéd faluba, azt azok is ide jönnek még a végén, hát nem kell itt kiabálni, nem kell. Meg vagyunk? Készen van a vendégsereg? Indulásra? Na hát, kedves leendő, vagy inkább most már nem csak leendő, hanem valóságos násznép. Egyebet nem jelenthetek be, mint azt, hogy megvolt az esküvő, el kell induljunk, hogy aztán az ifjú orrát még a legényes házba bebocsátassuk, onnan pedig a lakodalmi mulatságba. Kísérjenek el bennünket, kinek van lába a járásra, azt tegye, mert aki teszi, az megy, aki megy, az halad, aki halad, az előbb-utóbb odaér. Na, indulunk. Hogy? Á, nem. Na, indulunk. Él a bújbár! Arra, amit a tévén láttam. Legalább láttam a benneteket, akik itt utoljára bejönnek. Mert a táncosokat elküldött mögétek. Mely tisztelt lakodalmi násznép! A bőközi ormánsági lakodalmi szokások közt van egy gyönyörű szép nóta, amelyet olyankor, mikor az ifjú pár visszaérkezett a lányos háztól a legényes házhoz, aztán ott a lakodalmi mulatságot is megtartották, ott elénekeltek. Úgyhogy most ezt meg fogjuk tanulni valamennyien, egy négy soros strófa, egészen rövid, elébb úgy hangzik a sor. Édesanyám, adjon Isten jó estét! Mindenki velünk együtt, rajta! Édesanyám! Adjon Isten jó estét! Meghoztuk a barna-piros menyecskét! Meghoztuk a barna-piros menyecskét! De nem azért, Hogy élőben Szeressem, édesanyám könnyebbségét keressem! Édesanyám, könnyebbségét keressem. Itt nótakörös csapat? Dalkörbe énekel? Lánckörös. Meg gyorskörös. Dalkörbe énekel? Énekkaros? Melyik a karnagy? Na, jöjjön, csak mutogasson akkor maga is, már ne csak én. Drága tekintetes asszony, nagyon jól tudja a szöveget. Amelyik meg nem, az most úgyis megtanulja, mert 150-szer fogjuk egymás után elénekelni, jó? Elébb hallgassuk meg a dallamot, hogy hogyan igazodik, és aztán utána ráfűzzük az éneket is, jó? Tessék én!
Édesanyám, jó? Ismételjük meg. De nem az Úr, hogy még egyszer előről! Hát de édesanyám, adjon Isten jó estét! Meghoztuk a barna piros menyecskét. De nem azért, hogy én de nem azért, hogy én őket szeressem. Édesanyám, könnyességét keressem. Tiszteletre méltó, érdemes vendégek, kevés időre megint csöndességet kérek. Virágszálat hoztunk mi a tisztes házhoz. Fogadják szép lányt az ő hűpárjához. Fogadják őtet tisztes hajlékukba, mint új családtagot, öleljék karjukba. Hoz ő most magával minden sok jót, szépet, szorgalmat, hűséget, buzgó szeretetet. Ide hozta ő most élete verágát, ezzel ékesíti a családnak fáját. Legyen ez szép galamb, végsága a háznak, eltávolítója szomorúságnak. Mint szép pálmafák, úgy virágozzanak, a szegény családnak csak örömet hozzanak. Legyen itt megértés, béke és szeretet, az Isten áldása csak így lesz veletek. Te pedig, mennyasszony, szeresd új szüleidet, mert úgy várhatod, hogy téged is szeressen. Új párodnak légy hű élettársa, boldogok lesztek majd, akárki meglássa. Legyen hát veletek Istennek dicsősége, öröm, áldás, szeretet és béke. Éljen az új pár! Azt jön a muzikál! Mi lett volt a világgal, hogyha valamikor még tényleg ilyen mulatozásba tört ki, mindenki is így rúgták a bort, ma meg már ez nem igen van kedvük, nem tudom miért. Na de, kedves jó, tisztelt vendégsereg, mielőtt elhagyná a vőlegény és a mennyasszony a legényes házat, meghívnánk kenteket egy jó kis mulatozásba, az ilyenkor szokásos, hát néhány kedves történésnek létre kell jönnie. Az egyik ilyen, hogy a mennyasszony a legényes ház kapujában egy székre ül. Egy csókot ad! Azt majd neked.
titokban. És hogy aztán egyfajta trónörökös szülessen majd elsőnek, egy fiú gyermeket kap az ölé. Egyszer ekkorát? Kívánjuk, hogy legyen fiad. Ezt örömmel a egészség. Igen, ügyes legalább. Azán bizony. Másodjára pedig a ház urától és asszonyától kap még egy fontos hozzávalót a jövőbeli ényéhez, amely egyben arra is valamelyes sarkalja őt, hogy legyen ügyes háziasszony, jól főzzön, mosson, takarítson. Egy szép aranyfakanalat kap ajándékba. És végül, de nem utolsó sorban, tisztaságának jelképeként a következő momentumokat teszi. Tegye meg! Tegye meg! Elrúg egy ödölvizet! Reméljük, hogy mindez valóra válik. Fiú gyermeke lesz, ügyes háziasszony, és még ráadásul takaros és tiszta is. Él az új pár! Csókot! Csókot! Meg vagyunk? Édes volt? Megfogod te még ezt magunkni, meglásd. Kedves jó vendég, szerettisztelt háztép, ha már elkísértek bennünket a vőlegényes, mennyasszonyos házhoz, onnan a templomi oltárhoz, utóbb ide vissza, most hát kísérelek el bennünket a lakodalmi mulatsághoz. Tartson velünk mindenig, jöjjenek, mulatozzunk egy nagyot, együnk majd egy vacsorát, és utána aztán táncoltassuk meg az ifjú arát, meg az urát. Él az ifjú pár! Hangja utánok! Tisztelt vendégsereg! Most már örülhetünk igencsak gond nélkül, mert hogy megvolt az esküvő, és állítólag a szokás meg főzéshez készül. Mielőtt arról említenék, hogy a lakodalmi mulatságba beeresztést tennék, tudva lévő, hogy ilyenkor szokás, az ifjú pár néhány fontos dolgot el kell kövesni. Mindezek előtt meg kell... Mindenkinek van valami vágya. Hát ha neked is az, valakitől kérj egyet. Na. Szóval, mielőtt erre tevékenységre sort kerítenék, amelyet el kell kövessen a párocska, mégis megkérdezném, vagyunk itt most már elegen? Talán olyanok is, amelyik hozzám közelebb álló korban valamiféle időt már eltöltöttek, nem jegyben, hanem házasságban. Mégis mi a jó házasság alapja, tudja valaki? A bizalom! Bizalom, távolság. Az egy elég rövid. A nokedli! Nokedli, igen. No, drágáim, mégiscsak segíteni szeretnék. Szerintem többen ezt a hozzám hasonlók igazolni fogják, hiszen egy régi szép szokás szerint ez talán a házasság leghelyénvalóbb alapja. Ugyanis a jó házasság úgy működik, ha neked, te gyönyörű ifjú arra, soron következő hátralévő közös életetek során, minden egészségedben, minden bőségedben, gazdagságodban, mellette minden szomorúságodban, bánatodban és betegségedben is lesz majd erőt szólni, neked meg hallgatni, drága barátom. Ugye, ugye? Jól mondom? Úgy legyen. Nem akarnék egyébként semmiféle tanácsokat osztogatni nekik, de ahova az én tanácsom nem kell, oda egyik anyósé sem. Csak zárójelben teszem. No,
Két ilyen remek ember, mikor összeköti életét, mind azt hiszi, hogy mostantól fenékig tejfel lesz az élet. Így van ez mindig? Erre, aki megeszitek. Ám mindig fekete meg fehér. Van, amikor két ilyen remek ember közé is odaférkőzik az egyetnemértés, a zsörtölődés, meg az ugolódás. Hogy hívják ezt? Veszekedés. Vagy mifelék mondják azt, hogy kenyeret törtek, vagy cserepet, másút meg azt mondják, hogy tányértörésre került sor. Meg is kérem az ifjú párt, adjuk ide a kanált. Álljanak egymással szembe itt össze. Gyertek kicsit errébb ide. Úgy. Meg kellene fogni a tányérkát két kézzel, két ujjacskával, így. Jó, a keszkenőt esetleg el tudod helyezni. Nagyon jó. Bele kéne szorítani ujjuk hegyibe mindazt a búbánatot, meg keserűséget, ami eddig elkövetkezett velük. Ne szorítsd annyira, várjál, ne szorítsd. Ne. Neki már lila volt az ujja. Sőt, azt is, ami csak úgy elkövetkezhetne veletek olyan feltételes módon. Most, ha mindez megvan, verjétek földhöz úgy a tányért, minél több darabra törik, annál biztosabb, hogy nem ér benneteket semmilyen bubánat, vagy keserűség. Értem? Kicsit menjetek középütre, jó? Lehet összehangolódni, lehet megbeszélni, egyre, kettőre, háromra, mit bánom én. Egy biztos, hogy az itt lévő násznép valamennyi tagja nevében kívánom nektek, hogy közös életetek első, és egyben utolsó tányértörése is legyen. Nem lesz így, de tegyünk rá egy próbát, jó? Na, készen álltok? Első sor védőszemüveg. Babakocsiban nincs senki, jó? Én messzebb megyek, mert én félek, mert én már voltam ilyenkor bajban. Számoljatok, ha gondoljátok. De aki szemeddel, azt takarítson is. Mindenki válasszon magához illőt. Na, kérdezném a szülőket, jó választottak-e maguknak eszközt? Jó választottak? Jó. Akkor most tovább megyek. Kérdezném a szülőket, jó volt-e az otthoni tanítás, jól csinálják, mert hogy a jó férj így segít asszonyának, vagy hogy? Nem tudom. Hogy áll? Hogy áll a vőlegény? Ugye? Jól csinálják? Minden rendben? Semmi kifogásolni való. Nem tudom, de én azért találok benne hibát. De nem segítenék. Szerintem marha szomjasan ászni. Kicsit lassú, nem? Kész? Azt is tartja a mondás, ahány darab marad, annyi lesz a harag. Úgyhogy a morzsát is. Első 3, 4, 5. Itt leszünk jövő karácsonykor is, hát neki ügyesek. Megáll. Ezt az egyet én elviszem, de csak azért emlékben, nehogy még egyszer össze akarják törni, mert újra összeragasztják, abból akkor baj. Meg vagytok? Meg. Ne ragasztjátok össze, jó? Kire bízzam? Megáll, ide teszem a sorot. Na már tört a tányér, akkor törjék a kalács is. Íme itt a gyönyörű kalács. Gyertek közelebb inkább, nem akarunk kivenni. Elteszem magad, Pista! Íme itt a kalács, mely fonott kalács. Itt ezen a környéken anyakalácsnak hívják. Két élet összefonódását hivatott jelképezni a fonás, és hogy körbeér, az pedig épp úgy, mint a karikagyűrű is, és egyéb más, az örökkévalóságot és a végtelenséget. Ezt a kalácsot most a fiatal pár két tagja fogja eltörni, és régi szokás szerint, aki kettejük közül a nagyobbat töri, azért lesz a gatya. Mi egy kicsit úgy látom, hogy többen fogunk neked szurkolni, mert majdnem biztos, hogy ott lesz a nagyobb darab. Különben egyébként általában 10 lakodalomból kétszer sikerül a bolt vőlegénynek nagyobbat törni, az meg ebben a hónapban már megvolt. Úgyhogy megkérlek benneteket, hogyha lehet, egy kézzel próbáljátok megfogni, és ide magasba felemelni, jó? A kalácsot a kosár fölébe. Várjál, még ne törd rá. Majd igen, de várjál, mindjárt. Ahogy akarjátok, én nekem mindegy. Csak ott fölötte, hogy ne essen le, jó? De várjál, tedd vissza.
Kedves örömszülőket kérdezem, hogy meddig forgassam a tálcát? Hát mert hát, ha van benne valami csinya-bínya a kalácsba. Igen, mondja meg, hogy mikor álljak meg, de ne karácsonykor, mert... Jó lesz. Jó lesz így? Akkor még egy felet én fordítok rajta, nehogy nekik legyen igazuk, jó? De most kéne újra megfogítani a kalácsot, felemelni óvatosan, itt a kosárka fölött. Meg, erősen. Drága barátom, ha neked sikerül nagyobbat törni, tarts büszkén magasba, ha nem egy élet áll előtted, hogy megoldást találj erre a problémára. Lássuk, ki lesz a gatya! Törjék a kalács! Ez így. Jó van, fiam, jó irány. Van-e valakinél egy palack ital, egy pohár bor, vagy valami ennek a legénynek, mert megérdemli? Nincs senkinél, minden elfogyott? Jaj, ez a jó 40 fokos, köszönjük szépen. Mert csak azért, hogy ha már így alakult, akkor azt mondja, konyhába, ember a pincébe. Ugye? Ilyen állatod mindig legyen a pincébe, mert oda akaratod ellenére is sokszor le fogsz menni, ezt én tapasztalatból tudom. Egészség! Ez új pár! Készül már a vacsora, állítólag lesz ott bivajköhögés, mellé vasúti töltéskörítés, innen szedték a szegből, hallottam. De aki túl sokat iszik, az vigyázzon, meg kemény ez a fakerítés. Lesz még szúnyogláb rántva, ecetes pióca hígeszenciával és mindenféle mással. Kedves vendégsereg, fáradjon be mindenki! Ez a mulató mi ránk vár, érezze magát mindenki nagyon jól, ezt kívánja ez a kedves ifjú pár. Oda bent nincs ültetési rend, jaj, ne keresse senki a saját helyét, de befelé menet nyugodtan törjön egy darabot a kalácsból, esetleg kortyincson ebből a jó meleg pálikából. Amúgy meg jó estét mindenkinek a lakodalomban! Gyertek csak, erdjétek! Láttam, amikor így rájöttek. Kérjenek nekem is valamit, na. Ne szégyeljék, nyugodtan kínáljanak engem is. Kedves jó násznév, tisztelt vendégsereg, van szerencsém bejelenteni, hogy ormásságban a bőközi lakodalmi szokásrendben benne vagyon a csóktánc lehetősége. És egy kicsit később szokott ez elkövetkezni, de megpróbáljuk most feleleveníteni. Ez következik. Kérném a jányokat, asszonyokat, legyenek szívesek, sorakozzanak fel. Már is kezdődik a csóktánc! Amikor a csóktánc arra volt utalt, vagy arra hivatkozott, hogy akit az ifjúra megcsókolt, annak fizetnie kellett egy kis hálapénzt a csókért, vagy csókpénzt kellett fizetni. Ez most nem tudom mennyi gyűlt össze, talán lehet, hogy egy fröccsre elég lesz, de ha mégsem, akkor mindenki menjen a söntésbe, nyugodtan kérjen magának egyet italt, és aztán velem együtt fogyassza majd el. Rövid felvonás közti szünetet rendelek el, a vacsora nem sokára asztalra kerül, de még ennek előtte üdvözölni kell a még oly kiváló muzsikus bandériumunkat, aki a mai zenei házigazdány.
korábban is említettem a világ első és második legjobb baranyai illetőségű tenkezzenekara. Ugye? Igen. Vagy lehet, hogy harmadik is ti vagytok? Harmadik is. Az első három ők, mármint tenkezzenekar. Nyugodtan kérjen tőlük bárki bármilyen muzsikát, ha tudják, eljátszák, ha nem, majd játszanak helyette valami más. Továbbá! Köszöntöm házigazdáinkat, a mesterszakácsokat, akik hamarosan asztalra kerítik a vacsorát! És ugyanilyen szeretettel az ifjú pár! Nem tarthat igényt az általán felajánlott fröccsre, sörre, pálinkára és egyebekre, jó? Meg vagyunk? Fogjuk meg a tökfedőt, figyelem! Kórus kész, nóta 2, 3, és megismerni akarnász ékes járásáról, tűzött bocskoráról, tarisznya szíjáról. Ez aztán az élet, ha megtudom magamat, magam is úgy élet. Élet, kanász élet, ez aztán az élet, ha megtudom magamat, magam is úgy élet. Megismerni akarnász, ékes járásáról, tűzött koráról, tarisznya szíjáról. Élet, kanász élet, ez aztán az élet. Ha megunom magamat, magam is úgy élek, de elszaladt a kandisznó 9 malacába, utána ment a kanász fényes batájába. Szóval azt gondolom, hogy ha vacsora is kerül az asztalra, azt úgy ne tegyük, hogy előtte egy rövid ünnepi fohászt el ne hangoztatnánk. Úgyhogy most kérem ismételni az általam elhangzottak minden szavát. Maradjunk csak ülve mindenki egyébként. Mi atyánk az Úristen, áldj meg minket. Áld meg mezőnk és szőlőinket. Szentséges nevedben kenyeret és bort kérünk. Ez a kis nász nép, kik hozzád térünk. Adj Isten, hogy sült krumpli járjon az utcában. És kovászos iborkát tartson a szájában. Az ökör is sülve járjon. Két oldalán kulacs álljon. Az is hozzánk oly közel járjon. Hogy mindig jó egészséget kínáljon. Mert amiképpen a falu határában sétáló lányok talpára tapadó sárga agyag öleléséből kiszabaduló zörgős kocsikerék szörnyű nyikordulásától fölriasztott lompos vadászkutya szőrében megbúvó kullancs kidüllett szeméből legördülő köncsebben visszatükröződő rabló lovagvár kapujából kiálló vasszögek összetartják a nap szerkezetét, és mi volt át? Milyen rövid ez, hogy nász népek? Na, akképpen tartsa össze a bolondság és a szeretet ezt a kedves ifjú párt, még vagy jó 100 esztendeig. Szűkszavú számból, szakad a szívemből. Kívánom, de igazán, most figyelj. Éljen az ifjú pár!